Haló, sziasztok, szétapott minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Azt mondja, hogy igen, jó, Magyarország mindegy, lényegtelen most a bevezető szöveg. Azt mondja, hogy tegnap este híradó után belefutottam ebbe a videóba, úgyhogy rögtön emellett nem lehet elmenni. A Nép, HANGJA, Tucker Carlson, dubai interjú, az új VilágNézetem Putyin óta. Ahogy eljött Putyintól 2-3 napja, itt világkormányoknak a találkozója van, hétfőtől máig, hétfőtől szerdáig, máig, és akkor hétfőn itt meg is hívták rögtön gyorsan a világkormányok találkozójára, és akkor el is kezdték kérdezgetni Putyinról, hogy mi volt ott. Szeva Gergő! Na, akkor nézzük is. Hol tettem, pillanat. Ja, ez még itt lesz, még 2 hírt el kell olvastam a híradóig. És hol van Tucker? Itt van Tucker, akkor ezt nem kell hozni már itt külön. Ja igen, egyszer indulunk innen, hogy már világkormányok találkozója 2024 Egyesült Arab Emírségekben, Dubájban van, 12-től 14-ig, ma van vége. Na és akkor jó, ez már ide nem kell, igen, hát ez meg jöjjön vissza, várjunk csak ide, jó, és akkor nézzük is a sztorit. Másodperc vissza az elejére, adok rá hangot. Csaba, sziasztok, gyémántkező kriptohuszárok és menyecskék, szava. Azt mondja, legyen mondjuk 64, meglátjuk mennyire lesz hangos. És csapjunk is a lecsóba. Fordítva kezdem a válaszadást, hogy miért pont most mentem el Putyinhoz. Hát már 3 éve próbálom megcsinálni ezt az interjút Putyinnal. Adok még hangot. De az USA kormánya megakadályozott, hogy ne csinálhassak Putyinnal interjút. By spying on my text messages and leaking them to the New York Times. Kémkedtek az üzeneteimben, és kiszivárogtatták őket a New York Timesnak. And that spooked the Russian government into és ettől megijedt az USA kormány, vagy mi az orosz kormány, és akkor lemondták az interjút. Szóval én ezt próbáltam megcsinálni már. De ugyebár a saját kormányomnak a nemzetbiztonsági, vagy hogy hívják a CIA-t? Nem nemzetbiztonság, az a másik. A hírszerzési hivatala, ugyebár kémszolgálata a saját országomnak, a CIA az illegálisan nem hagyta soha, hogy Putyinnal interjút készíthessek. És ez nagyon feldühített engem, mert én egy amerikai állampolgár vagyok. Én 54 éves vagyok, fizetem az adóimat, betartom a törvényt, és abban az Amerikában, amelyikben én felnőttem, nem azt vártuk, egyáltalán nem arra számítottunk, hogy az én kormányom és a CIA, vagy a 2 hírszerzési ügynökség, a nemzetbiztonság meg a CIA, which are always outwardly focused, amik mindig is kifelé figyeltek, tehát a többi országra, nem az USA-ra, on our foreign enemies, a külföldi ellenségeinkre ugyebár, would be turned inward against American citizens. Hogy ők végül is befelé is fordulnak, és akkor saját amerikai állampolgáraik ellen is mennek a CIA meg a nemzetbiztonság. And I'm shocked by that. És ez rendesen lesokkolt engem. Infuriated by that. Pillanat, egyszer-kétszer kell majd szavakat keresni hozzá. Infuriated, ja ez a... Infuriated, csak hogy konkrétan azt mondjam, amit ő is mond. És ez felbőszített engem. And so once I discovered that was happening and I confirmed. És amint rájöttem, hogy ez történik, és meg is tudtam erősíteni, hogy tényleg ez történik a háttérbe. És még ők is beismerték, hogy ezt csinálják a háttérbe. Then I was totally determined. Ezek után teljes mértékben elszántam magam. Maniacally dedicated. Teljesen mániákus módon magamba, hogy na akkor csak azért is megcsinálom már végre ezt az interjút. Doing this interview not simply because I want to know. És nem csak azért, mert én tudni akarom. What Vladimir Putin is like and what he thinks about a war that is resetting the world. Nem csak azért, mert én akarnám tudni, hogy mit gondol Putyin és mit gondol a háborúról, ami az egész világra kiterjedhet. Really gravely damaging my country's economy. És ami nagyon nagy mértékű, nagyon nagy károkat okoz az én a saját országunk Amerikának a gazdaságában is. But also because they told me I couldn't on the De már csak azért is meg akartam csinálni, mert azt mondták direkt, ugyebár nem hagyják, azt mondják, hogy nem lehet. Basis of illegitimate means. Tehát ilyen illegális dolgokra hivatkozva nem hagynak interjút készíteni Putyinnal. And for no really
clearly stated justification. And És semmi egyértelmű választ nem adnak, vagy indoklást ugyebár arra, hogy miért ne csinálhatnék interjút Putyinnal. I thought that can't stand. I want to live in a free country. I was born. És akkor úgy döntöttem, hogy hát ezt már nem bírom tovább, hát én egy szabad országba akarok élni, amiben annó még születtem, egy szabad ország volt. One and one. And I'm going to do whatever small thing I can do to make. És megteszek minden apró lépést, amit csak erőmből adódik, vagy amit csak tudok, hogy fenntartsam. The society that I azt a társadalmat, amit szeretek. I love. You are known to be pro-Republican party, right wing of... Tehát téged ugyebár úgy ismernek, hogy republikánus párt oldalán állsz, a jobboldali a republikánus párt. This is what they claim. They said first you've been Tehát ők ezt állítják, igen, először azt mondták. That's not true. Azt mondják az emberek, igen, hogy először demokrata voltál, aztán meg republikánus lettél, de mondja ő is, hogy hát ez itt nem igaz. Okay. Or you are known to be pro-Trump. Vagy inkább akkor fogalmazzuk úgy, hogy akkor inkább Trump párti vagy, és Biden ellenes. Anti-Biden. What is truthful in this? Ebben mi az igazság? And you went to Putin because you are pro-Trump. És azért mentél el Putyinhoz, mert Trump párti vagy? And anti-Biden. És Biden ellenes? My views are not very interesting. Hát az én nézőpontom az nem egy fontos dolog itt ebbe a témába. I'm not sure how to characterize them. Nem tudom, hogy írhatnám le vagy körül. Changing as quickly as the world itself is changing. Igen, saját magam, tehát a gondolataim, ő is ezt mondja, hogy ahogy változik a világ, úgy változik a gondolkodásmódom is folyamatosan. Holnap már nem azt gondolom, mint tegnap, ha valami más írjon, de majd mond részletesebben is erről dolgokat. And as a matter of principle, És alapjáraton úgy gondolom, hogy ez alapvető dolog, hogy mindenki nézőpontjának változnia kell, hogyha a tények megváltoznak. Tehát hogyha igen, a múltban volt valami feltételezésed, úgy gondoltad, hogy ez így működik, de ha tényeket kapsz arról, hogy az nem úgy van, ahogy te gondoltad, akkor ugye már változik a nézőpontod, hát mégse úgy van, ahogy én ezt képzeltem a múltban. És bebizonyosodik ugyebár, hogy rosszat gondoltál a múltban, hogy nem is úgy van, mint amit régen gondoltál, és ez történt vele is. Vagy velem is. Ja, és ez történik velem is, alapjáraton minden egyes az életemnek minden egyes hónapjában jön valami változás. Hogyha közelről figyeli az ember, akkor a saját teljesítményt is értékelheti ez alapján, mintha a sportokra fogadna, vagy ilyesmi. De jó, hát én is buktam ugyebár a sportfogatásokon. És amikor ez igazzá válik, és kiderül, hogy azok a dolgok, amiket te igaznak hittél, azok alapvetően hazugságok, akkor be kell ismerned magadnak. Szóval, mik a nézeteim? Tell the truth is my main view. Az igazat megmondva az igazság. Az igazság a fő nézőpont, ami az igazságot szeretném kideríteni. I plan to do that to the best of my ability. És a legjobb képességeimhez mérten próbálom kideríteni az igazságot. Trump played no role in this whatsoever. Szóval Trumpnak semmi szerepe nem volt ebben az egészben, semmi szerepet nem játszott. Obviously an election in my country. Természetesen jó lesz majd itt választás az országomban nem sokára. Novemberben. Fogalmam sincs, hogy mi fog történni a választáson. Szerintem a jelenlegi kormányzás, ugye már Bidenék teljesen egyértelműen inkompetensek. Az elnök ugyebár Biden, ő meg szenilis. És ez nem támadás. Ezt mindenki tudja. Most már meg is erősítették, mondhatom, ezen a héten már meg is erősítették, hogy szenilis egy jelentésbe, amiről mindannyian hallottatok már, és ez nagyon szomorú, de ennek semmi köze nem volt az interjúhoz. Azért akartam interjút készíteni Putyinnal, mert ő egy olyan országot vezet, amelyik országgal most jelenleg háborúban áll az USA. Egy egyértelmű módon. Sir vagy uram. You know your president
President Biden. Tudod, hogy igen, az elnököd Biden? Well, Yes, I do. you've been working Igen, tudom, in several media organizations. hogy dolgozott egy csomó média szervezetnél, From PBS, PBS-nél, CNBC-nél. NBC, Ja, akkor úgy látszik nem a CNBC-nél, ahogy én nézem a híreket, hanem az NBC-nél, Fox News, Fox híreknél, and CNN-nél. you've been covering this field well. És itt mind lefették ezt az egész témát, itt ezek a médiák már. And you know the American politicians. And now you've been following Putin and you És, did a very lengthy interview with this gentleman. And és most igen, elmentél Putyin, hát a médiátok már beszél a médiátok Putyinról 1000 éve ilyen-olyan média, meg mindenfelé USA médiák, és te mégis elmentél és személyesen interjút készítettél Putyinnal. for sure to interview them, you did your homework and you did your research. Ahogy megcsináld úgymond a házi feladatodat, meg megcsináld a kutatásodat, Comparing the culture, the competence. összehasonlítva a kultúrát, a kompetenciákat, a hozzáértést Vladimir Putyin és Biden közt. How do you see the two men now Hogy látod most a két embert egymáshoz viszonyítva? running the world? Hogy irányítja a világot ez a két ember egymáshoz képest, Putyin és Biden? I mean, if this were boxing, the fight would be called by the medic. Hát ha ez a boxmérkőzés lenne, akkor már orvost is hívhatnánk, ugye bár utal itt Bidennek a fizikai állapotára. So, and I say that as an American, and I don't have another passport. I don't És ezt amerikaiként mondom, és nekem ninch másik útlevelem, egyáltalán nem tervezem elhagyni az országomat, az ever leave USA-t. my country. My family's been there hundreds of years, and I love A családom több száz éve él már Amerikába, és én szeretem it. I Amerikát. am a patriotic American. Én egy amerikai hazafi vagyok, And I grieve when I see that the president is non-compass menace. de az ugyebár, grieve, rákeresünk, mi az a grieve konkrétan, vagy nem tetszik neki, hogy hülye az elnök. Na, hogy volt ez a grieve? Pillanat, még egyszer. Patriotic American. And I grieve Hát de így grieve, igen. Ja, és bánom, bánt, amikor azt látom, hogy when ennyire I see that the president is non-compass menace. ennyire inkompetens az elnökünk, ugyebár, mint Biden. And that in my country, it is considered very rude. És az én országomban nagyon rude, szemtelen dolog. Na, hát mi az, hogy rude ezüst? Ez melléknevet keresek, azt adjál nekem. Jaj, magyar angol, pillanat, másodperc, ez hülyén keresi, na. Vissza, angol, magyar. Jó, na, az, hogy nem szabad, ugyebár nem szabad az igazságot kimondani, a USA-ban mismásolni kell, meg szépen szólni mindenkihez, nem szabad rosszat mondani senkire. Hogy a fenébe van ma ez a szó? Durva, nem szabad durván, gorombának lenni, az USA-ban nem szabad gorombának lenni, csak még mindenkit szép szavakkal kell, mindenkihez szép szavakkal kell szólni, haladjunk tovább, nem ez a lényeg. To say that. És az USA-ban ugyebár nem szabad, jaj, hát megszólnak, hogyha azt mondja az ember az USA-ba, hogy hülye az elnök. And you sort of wonder, how did you get to a place where És szóval elkezd csodálkozni rajta az ember, hogy az Istenbe került egy olyan helyre, you have an incompetent president who ahol egy inkompetens elnök van, given not simply the standard of living, but life expectancy. aki nem csak hogy az élet minőségét, az embereknek a vagyonát, meg stb. Teszi tönkre, de még az élet, hogy meddig élnek az emberek, még az is csökken, hogy az amerikaiak meddig fognak élni, minden egyes szám csökken, ami az emberekre vonatkozik az USA-ba. Downward, and no one feels free to say that. That's not És senkinek nem szabad erről beszélni, ugyebár. Hát milyen ország már ez? political observation. És ez egyáltalán nem egy politikai megfigyelés, politikai nézőpont. Ez egy tény, egy ténynek a kimondása, Which is provable. ami bebizonyítható empirikusan. And the most radicalizing thing I would just say for me És a legradikálisabb dolog az én szempontomból, amit mondhatok, az az, hogy in the 8 days I spent in Moscow, azzal kapcsolatban, az a 8 nappal kapcsolatban, amit Moszkvában töltöttem, az volt, hogy not simply the leader of the country, who de nem csak az országnak a vezetője, ugyebár, is impressive. It's aki the természetesen lenyűgöző largest land mass in the world. az egész világnak a legnagyobb földterülete fölött uralkodik, And it's wildly diverse, linguistically, culturally. és nagyon-nagyon színes ugyebár Oroszország is, nyelvileg is, kulturálisan is, vallásilag, Hard to run a country like that for 24 years. és nagyon nehéz egy ilyen országot irányítani 24 éven át, Whether you like it or not. akár tetszik, akár nem. So an incapable person couldn't do that. Szóval egy képtelen ember, vagy egy szerencsétlen, egy életképtelen ember nem tudna 24 éven át irányítani ennyire vegyes országot.
he is very capable. Szóval ő képes erre, nagyon is. If you know him and you know that. És igen, ja, és ezt közületek is sokan tudják. What was radicalizing, very shocking and very disturbing for Ami nagyon radikalizáló, sokkoló és aggasztó volt számomra, vagy zavaró, az me was the city of Moscow. a Moszkvának a főváros, ugye már Moszkva. Been the biggest city in Europe, 13 Ahol én még soha nem voltam, és ez a legnagyobb város Európában. 13 millió ember él itt. And it is so much nicer than any city in my country. És sokkal szebb, meg barátságosabb Moszkva, mint bármelyik nagy város az Amerikában, ahol én élek, az én országomban. I had no idea. Fogalmam se volt. My father spent a lot of time there in the 80s when he worked for the Az apám sok időt töltött Oroszországban 80-as években. US government and barely had electricity. Az USA kormánytól volt kint, és még áramuk is alig volt. And now it is so much cleaner and safer. És most arra meg már annyira sokkal tisztább és biztonságosabb, meg szebb is Moszkva. And prettier aesthetically. A esztética, mi az a szó? Ja, esztétikailag, jó, igen. It's architecture. It's Az építészete, az ételei, food. It's service. a szolgáltatásai. It's city in the United States. Mint bármelyik más Egyesült Államok beli Egyesült Államok beli városi. And this is not ideological. És nem ideológiai dolgokról beszélek. De hogy történt ez? Hogy az Istenben történhetett ez, hogy előttünk tart már még Moszkva is komolyabb, mint az amerikai városok? How did that happen? Hogy történt ez? És egy adott ponton túl az átlagember szerintem már nem igazán érdekli az absztrakt ilyen elvont dolgok, mint a valóság, hogy az élete milyen valóságban, mi a valóság körülötte végül is. És ha nem tudod használni a metrót, például. Például New Yorkban egy csomó ember nem meri a metrót használni, mert már annyira veszélyes. You have to sort of wonder, like, isn't that the Akkor elkezd csodálkozni rajta az ember, ultimate measure of leadership? hogy nem ez lenne a vezetői képességeknek az alapvető mérőszáma, hogy legalább egy metróra, egy tömegközlekedésre fel tudjon biztonságosan szállni az ember? And that's true, by the way, it's radicalizing. És ez igaz alapvetően. For an American to go to Moscow, I didn't. Igen, hát minden radikalizálnám, igen, amerikaiakat bátorítom, hogy menjenek akár Moszkvába. No, that I've learned it this week. Ja, pillanat, nem, rosszul mondom, nehogy rosszul mondjam. Radicalizing, tehát hogy nem engedik az amerikaiakat Oroszországba. Radicalizing, meg az ing nem kell. Radicalize, másodperc, itt kell nekem ez. Radicalize. Jaj, ez meg milyen lassú ez a szótár. Jó, tehát kb. Jó, ez szerintem remélem, hogy jól értem az egészből, tehát hogy megtiltják, vagy radikális, ugyebár tiltja kb. A kormány, hogy bárki Oroszországba mehessen. Te meg miért nem angol-magyar, mondtam, hogy angol-magyarba fordítani. Jó, nem tudja. Oké. És nem tudtam eddig, hogy nem hagyják ki Moszkvába menjenek az amerikaiak. Ezen a héten tanultam meg. Szingapurba, Tokióba se. Dubájba, Abu Dhabiba se hagyják utazni az amerikaiakat. És mert ezek a városok akár mit is mondanak róla, itt ugye már Amerikában a média, hogy működnek ezek a többi város, és milyen értékekre épülnek, milyen alapokra nyugszanak ezek a városok. Ezek így is úgy is csodálatos helyek az élet számára, hogy itt éljen az ember. Nincs óriási, végtelen inflációjuk. Nem fognak megerőszakolni. Mi ez? Hát hogy működik már tényleg a világ? És akkor kérdezik, hogy bocsásson meg uram, igen, elnézést. Are you anti-American model? Amerikai modell ellenes vagy? I am the most pro-American. Nem, én vagyok a legamerika pártibb ember a világon. So I'm 54. 54 éves vagyok, 1969-ben születtem. I grew up in a country that had cities like Moscow. Olyan országban nőttem fel, még akkoriban Amerikában, amiben olyan városok voltak, mint Moszkva vagy Abu Dhabi. And Abu Dhabi and Dubai. Meg Dubaj, meg Szingapúr, meg Tokió. No longer have them. És most már nincsenek ilyen városok az USA-ban, amik olyan szinten lennének, mint az a többi másik. And what I have discovered is that's a voluntary choice. És amire rájöttem, hogy ez egy önkéntes, egy szándékos döntés, ez direkt van így.
As inflation is, as you Ahogy az infláció is, ugyebár, hát az is mesterséges. in that fascinating last panel. Ahogy az előző, igen, itt műsorban, vagy panel alatt, előző beszélgetés alatt itt mondták a világ kormányainak a találkozóján. Inflation is the product of choices made mostly by the central bank. Az infláció az a központi bank választásainak az eredménye végül is. Not exclusively, but by policymakers. Nem teljesen, de meg a politikusok, meg a központi bankok tartják fent ugye már a mesterséges inflációt, itt arra utal. Crime, same. You A bűnözés, ugyanez a helyzet. don't have to have crime. Nem kell, hogy bűnözés legyen. Actually, if you don't put my children don't smoke marijuana at Tehát például mondjuk az én the breakfast table. gyerekeim az ebédlő asztalnál nem szívnak füvet. Miért? Mert nem engedem meg nekik. Why? Because I won't allow them. It's very simple. It's a short Ennyire egyszerű. conversation. Ez rövidre kell zárni, nem. And you can run your country the same way. És a saját országotokat is irányíthatják, a saját országát is irányíthatná mindenki ugyanígy. We're not going to put up with that. So don't Igen, nem fogunk ezzel szembe menni. do it. And people A pillanat, még and egyszer. you can run your country the same way. We're not going to put up with that. So don't do it. Tehát igen, nem fogunk kiakadni azért, hogyha jól vezeti valaki az országot. And people understand that. Szóval igen, hogyha az ország vezetője elmondja, ezt ne csináljuk ebbe az országba, akkor az emberek meg fogják érteni. Filth, graffiti, A mocsok, a graffiti. Paris, one of my favorite. Párizs az egyik kedvenc városom. One of my favorite. New York az egyik kedvenc városom. Ezek mind mocskosak. And part of the reason they're filthy is because people spray paint obscenities on buildings. És az egyik része a mocskosságnak az, hogy az emberek obszén dolgokat festenek, itt graffitiznek rá az And épületekre, no one cleans it up. és az égvilágon soha senki nem pucolja le ezeket, vagy tisztítja le. So that encourages more people to do the same. And our És ez bátorítja a többi embert, jó, hát ott van a graffiti, meg úgyse szedik le, hogy akkor ők is graffitizenek, akkor még többen festenek. policymakers, for some reason, don't notice this. És valami oknál fogva a politikusaink észre se veszik, mint a fel se tűnne nekik ez az egész. Another one of my favorite cities. London, egy másik kedvenc városom. You see English girls begging for drugs on the sidewalk. Sidewalk, tehát igen. Londonban is, mikor elmegyek, akkor angol lányok könyörögnek drogért a járdán. And I thought to myself, if I'm Boris Johnson and És elgondolkoztam itt saját magamban, hogyha én lennék Boris Johnson, and very badly ran that country, aki vezette, ugyebár ő is irányította itt Angliát, nagyon szarul, I would ask myself, like, wait a second. akkor megkérdezném magamtól, hogy álljunk már meg egy pillanatra. Countrymen are begging for drugs on the street. Maybe A népem ugyebár drogért könyörög az utcán. I should do something about that. Lehet, hogy kéne valamit tenni ez ellen, nem? Now, he'll show up and give some speech about Ukraine and how we need to send, De ehelyett meg ugyebár jön és akkor azt mondja, hogy jaj, Ukrajnának kell küldeni még több repeszbombát or cluster bombs to the brave Ukrainians. a bátor ukránoknak. What are you doing? Mi az Isten csinálsz? Mentioned Ukraine. Megemlítetted Ukrajnát. By talking to this gentleman, President Putin, Igen, és mikor beszéltél itt igen ezzel az elnökkel, Putyinnal, for this lengthy interview. ebben a hosszú interjú My question során. is, did you had coffee with him? Did Tehát a kérdésem az, hogy volt kávésztál itt Putyinnal, you vagy, have any off the record discussion before vagy volt valami egyeztetésetek az interjú előtt, vagy után? or the interview? After. Utána, az interjú után beszélgettünk még egy kicsit külön. Do you feel during the interview or before or És érezted-e bármikor az interjú közben, vagy előtte, vagy utána? after that this man can make or is willing to do a historical compromise Hogy ez az ember akar, vagy gondol, vagy érezted-e, hogy Putyinról, hogy benne van a fejébe, hogy kompromitálni akarja, vagy valami nagy háborút, vagy akármit akar itt kirobbantani. Number one on Az első the, számú. status of the world A világ, az egész világgal kapcsolatban, hogy vannak-e valami nagy kompromitáló dolgaik, with the US. az USA-val kapcsolatban is esetleg, és a második kérdés Ukrajnával kapcsolatban. Number two about Ukraine, is he compromiser? Yes or no? Tehát ő kompromitál-e, vagy nem, hát kompromiser, erre is rákeresik, azért legyen meg ez konkrétan. Ó, azt S-sel vagy Z-vel írják. Másodperc.
Compromise. Megalkuvó. Jó, na ez jó, nagyon jó, hogy megnéztem, mert teljesen fordítva, igen, ezt tegnap is megnéztem, hogy teljesen más, nehogy az ellentétét mondjam, hogy megalkuvó, hogy akar-e békét Putyin, akar-e világbékét Putyin, akar-e békét az ukránokkal, igen vagy nem? Of course. Természetesen. Right? I mean, the leaders of every country on the planet. Tehát a bolygónak az összes irányítója vagy vezére, Other than maybe the United States during the unipolar period, are talán az Egyesült Államokban volt egy ilyen unipoláris időszak, minden egyoldalú időszak, forced by the nature of their jobs to compromise. de alapvetően a világ összes uralkodója rá van kényszerítve, hogy ugye megalkuvó legyen, alkudozzon másokkal, vagy hogy kompromisszumra jusson. That's what diplomacy is. Erről szól alapvetően a diplomácia, ugye kompromisszumokat elérni. And he's among those. És ő is, Putyin is ezek között, az emberek között van, ő is be akar alkudni már végére valamibe. His position is clearly hardening. Az ő álláspontja egyértelműen keményedik. Russia has been rebuffed by the West. I mean, Az Oroszországot ugye már visszautasította a nyugat. Értem ezzel alatt azt, hogy... I'm not flacking for Putin. És értem ezzel alatt, hogy Vladimir Putyin, és én nem rajongok itt Putyinért, én egy amerikai vagyok. I'm an American. I'm not going to live in Russia. Én amerikai vagyok, soha nem fogok Oroszországba élni. Én nem szeretem Putyint. I'm stating the facts. Én csak elmondom a tényeket. He asked Bill Clinton to join NATO. A Putyin ugyebár megkérte Bill Clintont, hogy hadd csatlakozzon már a NATO-hoz. He tried to make a missile deal. He mentioned this Rakéta programot is együtt akarta velük felépíteni. in the interview. Igen, erről az Putyin interjúval beszéltél, igen, így van. That's correct. And he's mentioned it in other forums as well. És más fórumokon is, igen. And NATO said, no, we don't want you. Now, És a NATO ugyebár azt mondta, hogy nem akarunk, nem hagyjuk, hogy az oroszok belépjenek. if the point of NATO... Na most, ha a NATO-nak a lényege az az, The point of NATO, originally, of course, the post-war goal of tehát alapvetően a NATO-nak a lényege, azért hozták létre a NATO-t a második világháború után, NATO was to keep the Russians, the Soviets, from coming into Western Europe. hogy ugyebár visszaszorítsák, hogy a Szovjetunió ne tudjon betörni Nyugat-Európába. It's a bulwark against the Russians. Tehát oroszok ellen találták ki a NATO-t. So Vagy if még a Szovjetunió ellen. the Russians asked to join the alliance, that Szóval, ha az oroszok ugyebár megkérdezik a NATO-t, hogy csatlakozhatnak-e hozzá, would suggest you have solved the problem and you can move on. akkor ugyebár azt jelenteni, hogy akkor megoldódott a probléma, akkor tovább léphetünk és To do something constructive with your life. csinálhatunk valami értelmes dolgot is, kezdhetünk az életünkkel, nem kell ezt a háborúzós, pusztítós NATO-t fenntartani az egészbe, mert Oroszország ellen volt, már ő is békülni akar, akkor mi az Istennek a pusztítás? Kezdjünk valami értelmeset az életünkkel. But we refused. De mi elutasítottuk, a USA elutasította, direkt nem hagyta Putyint, hogy béküljön. And so, I mean, just meditate on that. Go sit in the És sauna. csak meditáljon ezen, gondolkozzon el egy kicsit az ember, menjen a szaunába egy órára és gondolkozz el Think about ezen. what that means. Hogy ez mit jelent? Before sitting in the sauna, Na, mielőtt beülnénk a szaunába. a question now. Egy kérdés most. Final conclusion. Végkövetkeztetés. Yes, that Vladimir Putin is eager for a compromise. Vagy úgy Putyin szerinted szeretne megegyezni? A compromise like Yalta, Sykes-Picot, the Ottoman Empire. Hát minden Jalta, meg mint a, igen, ottomán birodalom, meg mindegy, mint a régi nagy birodalmak. Several agreements. Volt sok nagy ilyen megegyezés már a világtörténelem során. Any international agreement to share power and to share A nemzetközi egyezményre hajlandó-e kötni, hogy megossza a hatalmát és a befolyását a világon, a nyugattal. If there is somebody who is willing Ha valaki felajánlaná ezt Putyinnak, and Biden administration wants tension, wants és a Biden kormánya meg ugyebár feszültséget akar, háborút, war, want to exert pressure on him nyomás alá akarja helyezni Putyint, so that they can weaken his economy hogy meggyengíthessék a gazdaságát Oroszországnak, and weaken his alliance with China. és meggyengíthesse a társulását Kínával. This is what you are reaching from your conclusions. Tehát ezt vezetted le végkövetkeztetésképp magadban? My conclusions are in code. I mean, Az én végkövetkeztetéseim azok nem fontosak. I've been thinking about this for a couple of years. Értem ez alatt, hogy már jó pár éve gondolkozok ezen.
a whole new set of data to mull over and I'm not... Egy csomó új adat van, amit nekem is még át kell rágni magam, meg át kell gondolni magam rajta, hogy ezek most akkor hogy változtatják a világnézetemet, és nem vagyok zseni. Szóval bele fog telni egy időben, mire én is kitalálom saját magamba, hogy mit gondolok erről az egészről, hogy működik a világ. But at this stage, 4 days later, de most jelenleg így 4 nappal a Putyin interjú után I would say, azt mondanám, hogy első körben Jalta meg a Sykes-Picot vagy akármi, a két legrosszabb megegyezés volt, amit valaha is kötöttek a világon. Szóval remélem, hogy ha most lesz valami megegyezés Putyinnal, akkor közel se olyan szörnyű lesz, mint amit azoknál a megegyezéseknél kötöttek régebben. First things first. De első dolog először, vagy kezdjük az elején, igen. Putin wants to get out of this war. Putyin véget akar feltérnek a háborúnak, ki akar szállni ebből a háborúból. He's not going to become more open to negotiation the longer this goes on. Tehát ő már nem fog nyitni, vagy még tovább húzódik a háború, később ő már nem fog nyitni Putyin, ugyebár ők már rég letették, ezt én teszem hozzá, ugyebár már a békeszerződés már 18 hónapja, másfél éve vége lehetne a háborúnak, ha a nyugat nem erőltetné. Az egyik dolog, amit megtanultunk az elmúlt 2 év folyamán, az az, hogy Oroszországnak az ipari kapacitása az sokkal komolyabb, mint ahogy mi gondoltuk, hogy mit tud, meg mit nem, mit tudnak gyártani, meg mit nem az oroszok. Ezt tegnap vagy 5-ször visszatekertem, az előző mondatot nem tudom elmondani, hogy nem értem, hogy ott mit akar benne, mindegy, tovább. Gas station with nuclear weapons. Tehát Oroszországnak kb. Tekinthetünk úgy is, mint egy benzinkút atomfegyverekkel. Has a pretty easy time making missiles, rockets and artillery. Tök könnyen tudnak rakétákat, meg az megint, meg légvédelmet, meg akármiket gyártani. És a NATO meg nem tud annyit gyártani, mint Oroszország ezekből. So we should think about what that means. Szóval el kéne gondolkozni ezen, hogy ez mit jelent. Egy. Two, ez az első dolog, második dolog. A nyugat nem tölt semmi időt azzal, legalábbis a mi politikusaink Washingtonban. Egyáltalán nem töltenek időt azzal, hogy azon gondolkozzanak, hogy mik az elérhető célok, egyáltalán mit lehetne elérni ebből a háborúval, meg mindennel kapcsolatban, vagy Putyinnal kapcsolatban. És én személyesen hallottam USA kormányzati hivatalnokoktól, hogy azt mondják, hogy hát jó, hát akkor vissza kell csatolnunk a Krím-félszigetet Ukrajnához. Well, you don't need to be a Russia scholar, so that's not going to happen short of a nuclear war. That's és nem kell orosz kutatónak lenni ahhoz, hogy ezt tudja az ember, hogy ez így se úgyse fog megtörténni, csak akkor atomháború lesz a végén, hogyha ezt akarják. Ez teljesen őrült agyament egy ötlet valójában. So even to say something like that reveals that you are a child. Tehát még igen, ha csak egy ilyet is mond egy amerikai képviselő, abból rögtön kiderül, rögtön lerír róla, hogy te csak egy gyerek vagy, egyáltalán nem érted ezt a területet, amiről beszélsz, and you have no real sense of what's possible. És fogalmat sincs róla, hogy mit lehet, meg mi nem a valóságban, mi lehetséges, meg mi nem. And so as long as our leaders, and not simply in the US, but és egészen addig, amíg a vezetőink, és nem csak az USA-ba, NATO, and I really mean Germany, meg a NATO-ba is, és itt most kifejezetten Németországot is kiemelem, don't take the time to learn about what's possible, like we're not going to get anywhere. Amíg nem veszik rá a fáradtságot, és nem tanulnak, nem járnak utána, hogy mit lehet egyáltalán elérni itt a megalkuvásokban, meg mit nem, addig sehova nem fogunk jutni ezzel az egésszel. There is a big gap between the depths of és szerinted egy hatalmas szakadék van understanding the philosophy of history between igen, a történelem filozófiájának az értelmezésébe, hogy vagy mi Putyin, azt nem mondtam el itt az elejéről, azt átugrottam azt a történelem leckét, hogy Ukrajna hogy nem volt, meg hogy alakult ki, meg fele az oroszoktól, meg fele a tudom is a románoktól, meg fele a lengyelektől, hogy össze-vissza úgy alakult ki Ukrajna. Na de igen, azt kérdezi, hogy érti a történelmet, szerinted jobban értelmezi, vagy Biden meg Putyin kiérti jobban a történelmet.
you see Putin who have studied history and Hogy látta most Putyint, aki tanulmányozta a történelmet, who is very deep in history. és nagyon mélyen tisztában van a történelemmel, And he looks like he gave you a lecture in for 30 minutes. és úgy tűnt, hogy igen, kioktatott, megleckéztetett téged itt történelemből az első 30 percébe az interjúnak. It's concerning the history of Ukrajnának a történelmével kapcsolatban, Ukraine and its relationship with the mother és az orosz anyafölddel való kapcsolatban, sok már kapcsolat, mindegy. Russia. Does Biden understand the law of action and reaction És Biden szerinted érti az akciónak meg a reakciónak a törvényeit, which moves a country like Russia? ami egy olyan országot mozgat, mint például Oroszország? I can't overstate how incapacitated Joe Biden is. It's not. Nem tudom alulbecsülni vagy túlbecsülni, hogy mennyire életképtelen Biden, mennyire idióta. On an attack. És ez egyáltalán nem egy támadás, That is a fact. ez egy tény. And anyone who tells you otherwise is lying. És bárki, aki más mond erről, az hazudik. So these are not decisions Joe Biden is making. Hát ezeket a döntéseket egyáltalán nem Biden hozza meg. But there are capable people around Biden, and I know that. De vannak még életképes emberek Biden körül, ismerem is őket, What they lack is any perspective at all. So a conversation de nincs semmi perspektíva, semmi célja vagy iránya a beszélgetéseiknek. with a U.S. policymaker Szóval egy beszélgetés egy amerikai politikussal about the history of the region would be a régió történelméről, begin and end with a conversation ott kezdődne és ott végződne, about, hogy of course, Chamberlain and Churchill Chamberlain, meg Churchill, meg Hitler. and Hitler. Period. Ennyit tudnak. The American policymaker historical template is tiny. Tehát az amerikai politikusoknak a történelemről, hogy mennyit tudnak, hát egy nagyon parányit. In fact, there's only one. And it's a Valójában igen, kb. Csak egy dolgot. 2-year period in the late 1930s, and everything is based on that. Ez 2 év, ami a 1930-as években történt, ott 2 évet tudnak, annyit megegyeztek az amerikai politikusok, azt tudják, hogy azóta mi történt. Understanding of history and human nature. And Tehát nem értik a történelmet, meg az emberi természetet, that's insane. és ez teljesen őrület, az agyament. And so, actually, American policymakers have convinced themselves that Tehát alapjáraton az amerikai politikusok meggyőzték saját magukat arról, hogy Vladimir Putin is going to take over Poland. Vladimir Putyin el fogja foglalni Lengyelországot. And it is not a defense of Putin. I És ezt nem Putyin védelmébe mondom, don't mean to defend Putin. nem akarom védeni Putyint, I'm not a fan of Putin's. nem rajongok én Putyinért, I'm not a subject of Putin's. I'm an American. nem vagyok Putyinnak a pincséje, én amerikai vagyok. However, there's no evidence that Putin has any interest in De ugyebár nincs semmi bizonyíték arra, hogy Putyinnak bármi érdeke is lenne, hogy arra, hogy tovább terjesztem még a Oroszországnak a határait, mikor már így is ekkora. country in the world. Így is a legnagyobb ország az egész világon. It's very hard to run. They don't És need nagyon nehéz így is irányítani. natural resources. Nem kell nekik semmilyen természeti erőforrás, olaj meg gáz, hát teli vannak vele. There's nothing in Poland he wants. Semmi az ég világon nincs Lengyelországban, amit Putyin akarna, amit előrébb lenne. There's nothing he will gain by taking Poland other than more trouble. Tehát semmihez nem jut hozzá Putyin azzal, hogy elfoglalja Lengyelországot, csak még több gondot okoz saját magának. If you're saying that he's going to invade Poland, you don't know what you're talking about. És azt mondjátok, hogy majd meg fogja támadni Lengyelországot, hát azt sem tudjátok, miről beszéltek. Is a point. Na, itt egy A pont. point in the interview. Egy pont az interjúban, When you asked him, amikor megkérdezted tőle, hogy are you ready to invade Poland? amikor megkérdezted tőle, igen, hogy meg akarod támadni Lengyelországot? Mention his power. Yeah. Tehát igen, hogy terjeszkedő hatalom vagy-e, igen, arról, hogy terjeszkedő hatalom-e, arról megkérdezte, igen. Yes, in Poland, he said only if Poland launched a war, Of course. on És akkor igen, ugye ezt válaszolta, hogy csak akkor támadná meg Lengyelországot, hogyha Lengyelország megtámadná Oroszországot, vagy háborút indítana Oroszország ellen. Russia. És természetesen mondja ő is. Okay? Ukraine did not launch a war on Russia and he invaded Ukraine. No, de ugyebár Ukrajna nem indított háborút Oroszország ellen, de mégis megtámadta Putyin Ukrajnát. Why you didn't follow up on this question? Miért nem ezen a kérdés, miért nem ezen a vonalon mentél tovább a kérdéseiddel? He started with that question. Hát pontosan ezzel a kérdéssel kezdtem.
actually. Ez tény. But he treated me to 35 minutes of Catherine the Great. Ja, igen. Csak utána 35 percig ugye már itt azért szórakoztatott itt a nagy történelem leckével, itt Katalin cárnőről, meg ez az amazról. Okay. And the Rus, but no. Meg a ruszokról, az eredeti oroszoknak a történelméről. The core question is why did he move his forces into eastern Ukraine? Na, de az alapvető kérdés az, hogy miért vitte be a hadseregét Kelet-Ukrajnába Putyin. And I watched this from a distant vantage in the United States, and És ezelőtt ugyebár én távolról, messziről láttam csak ezt madár távlatból, az USA-ból. I watched the Vice President of the United States, Kamala Harris, És láttam az USA, miniszterelnök helyettesét, vagy kik ezek, Kamala Harris-t, go to the Munich Security Conference. hogy elment a Münchenbe a biztonsági konferenciára, Before that, néhány nappal mielőtt még Putyin bement Ukrajnába, azelőtt, in February of hogy megszállt 2022, Ukrajnát 2022. februárjában, és azt mondta Kamala Harris, nyilvánosan, egy nyilvános fórumon Zelenszkinek, a konferencián, Ukrajna miniszterelnökének, hogy azt akarjuk, hogy csatlakozzatok a NATO-hoz. which is another way of saying to send Ami ugyebár ezzel kb. Azt mondta ki, hogy szinonímával, we plan to put nuclear weapons on Russia. hogy atomfegyvereket akarunk telepíteni Oroszország határa mellé, ugyebár. Are you joking? Of course. És kérdezi is tőle az ember, hogy hát szerinted felültették őket, Zelenszkit, meg ez az amaz? És akkor mondja, hogy hát vicces, hát még persze, hogy felültették, hát meg volt szervezve az egész. They did. And everyone, and it just tells you how constipated and És ez magában is árulkodik arról, hogy mennyire... Bezártam. Pillanat, constipated, mit jelent? Hogy úgy belassult ez a staki, hogy nem lehet használni. Constipated. Székrekedés, mi van, nem az? Constipated. Hát de akkor meg van rekedve az egész kb. Gondolom ez olyasmit jelent a constipate. Jó. restricted and censored the US media landscape. És meg van tiltva, meg cenzúrázva van az Amerikai Egyesült Államok médiájában. Is that I was the only one who said that. Well, wait a second. És csak én mondtam ezt, na mindegy. The purpose of diplomacy is to reach a peaceful. De a diplomáciának alapvetően az kellene, hogy legyen a lényege, hogy egy békés, közös megállapodásokon alapuló, Mutually one hopes beneficial conclusion to a crisis. hogy egy krízisre, egy válságra egy nagyon jó megoldást adjon a diplomácia itt az egyeztetések során. So if you're showing up voluntarily at the Munich Security Conference and saying, Szóval, hogyha szándékosan elmész a müncheni biztonsági konferenciára, és azt mondod Zelenszkinek, hogy miért nem hagyod, hogy atomfegyvereket telepítsünk Oroszországnak a határához, akkor egyértelmű, hogy a háborúba akarsz menni, ugyebár abba tolod az egészet, hogy háború legyen belőle, átléped a vörös vonalat. Mert Putyin ezt már megmondta, ezt letárgyalták azelőtt, hogy ne legyen már atomfegyver Oroszország határánál, nyugati atomfegyver. És mindenki, aki közelről figyeli itt az eseményeket, meg ezt a témát, ezt a szektort, az tisztában van ezzel. Do you have an explanation, a reasonable explanation? Nos, van-e egy magyarázatod, egy észszerű magyarázatod? Why there is this anti-war and this very Hogy miért van ez a háború ellenes és nagyon negatív negative remarks about this interview from a lot of your colleagues and tehát a kollégáid, ugye már amerikaiak miért néznek olyan negatív szemmel erre az interjúra, amit Putyinnal csináltál? a lot of politicians in the world. Meg a világ politikusa is, ugyebár miért szúrja a szemüket, hogy itt a valóság kiderült, azt csak én tettem hozzá, hogy valóság, jó? Az egyik oldalról, ahogy gondolom, hogy miért lehet ez? Még egyszer. Politicians in the world. One of the ways that I think I'm different is I don't like the internet. Egy dolog, amiben én más vagyok, hogy én nem szeretem az internetet. And I haven't seen any of the reaction. And és nem is láttam a reakcióit ezeknek az embereknek. I would imagine. El tudom képzelni, hogy I'm not the most popular person among my colleagues in the United States. nem én vagyok most az USA-ban, a kollégáim közt, a riporterek közt a legnépszerűbb ember, vagy figura. I wouldn't have dinner with them anyway, so it's not. Amúgy se akarnék velük együtt ebédelni, szóval nem nagy veszteség ez. But you know, I can't imagine what their motives would be. I didn't. De el sem tudom képzelni, hogy mik lehetnek a motivációjuk, mi lehet a háttérbe. Go to Russia, of course, to promote Vladimir Putin. Tehát ugye már egyértelműen nem azért mentem én Oroszországba, hogy Putyint támogassam. And if I
that was my purpose, I'd say so. És ha azért mentem volna, akkor meg elmondanám, hogy azért mentem. I'm not embarrassed. I went because I felt that most Americans Azért mentem Oroszországba interjút megcsinálni Putyinnal, mert úgy éreztem, hogy a legtöbb amerikai, in whose name all of this is being done don't akiknek a nevébe csináltam ezt az egészet, know what's happening. nekik fogalmuk sincs, hogy mi történik valójában, ugyebár. They know nothing about the guy they're supposedly at war with. És fogalmuk sincs, hogy ki az a fickó, akivel épp háborúba áll az USA hivatalosan. And I just felt that Vagy nem hivatalosan. my job, if I have a job in this world, is És úgy éreztem, hogy az én dolgom, ha van egy dolgom a világon, to bring information to people so akkor az, hogy információt hozzak az embereknek. they can decide. Szóval ők is, hogy dönthessenek saját magukba, ők is eldönthessék, hogy mire gondolnak, ugyebár. Én is mindig, hogy mondom, néha igazam van, néha tévedek, mindig hozom a tényeket, hogy ti is alkotassatok saját véleményeket, ennyi. And so I wanted to do the longest interview I could with Vladimir Putin Szóval fogtam és megcsináltam a leghosszabb interjút, amit csak lehetséges volt Vladimir Putyinnal, that contained the most amount of Vladimir Putin talking, not me. és az interjúnak a legnagyobb részében Putyin beszélt végig, Grandstanding about what a great person I am. és nem én magamat fényeztem, hogy én milyen jó ember vagyok Putyinhoz képest, nem erről szólt az interjú. When an American journalist interviews someone like Vladimir Putin, Hogyha egy átlagos amerikai újságíró interjút készítene the Putyinnal, whole point of the interview is to say, akkor az egész interjúnak annyi lenne a lényege, hogy azt mondják, hogy, I'm a good person and you're not. hogy én jó ember vagyok, te meg nem. And that interview was aimed at his colleagues in the newsrooms in the United States. I'm a good person, why are you... Jó, igen, és csak egy az USA-ban így csinálják a hírügynökségeknél, hogy jaj, én olyan jó ember vagyok, te miért vagy olyan rossz ember? Such a bad person, you're committing genocide. Jaj, népírtást követsz el? Okay. That's not Oké, my ez role, and that's nem not my gyümölcsöző. role. I Ez care nem ez az én szerepem. what God thinks of me. Engem az érdekel, hogy Isten mit gondol rólam, My wife thinks of a me. feleségem mit gondol rólam, a 4 gyerekem mit gondol I mean, rólam. that's all I care about. So Engem csak ennyi érdekel. I don't need to prove that I'm a good person. I want Nekem nem kell bebizonyítani, hogy én egy jó ember vagyok. to hear Vladimir Putin talk so people in my country Én csak azt akartam hallani, hogy Vladimir Putyin mit mond, can assess what's happening. hogy az emberek, az országomban élő emberek is tudják, hogy mi történik a valóságban. Ennyi. I'll use the devil's advocate. És az ördög ügyvédjét fogom most itt játszani. Advocate away. Ügyvédkedj mindent, amit csak akarsz. Yes, okay, I'll Vagy ügyvédkedj, ameddig csak akarsz. Oké, elmondom. You should challenge in the rules of an interview, and you're a master És jó, igen, és interjúval kapcsolatban, interjúknak a mestere vagy. in your business. It's not for me to give you a lecture about that. Tehát nem az én dolgom, hogy én oktassalak ki téged arról, hogy kell interjút készíteni. But you should challenge some ideas. De ha bele is köthettél volna néhány területen. For instance, Például. És itt vannak jók, mert ezek is you didn't igazak. talk about freedom of speech in Tehát nem beszéltetek például az oroszországi szólásszabadságról, ugye már az sincs, az cenzúrázva van. Russia. You did not talk about Navalny. Nem beszéltetek Navalnyiról, ugyebár, hogy ő is be van börtönözve, amikor a béké próbál menni. About assassination. A merényletekről nem beszéltetek. About Ugyebár kiestek itt az emberek véletlenül az ablakon, meg ez az amaz. about the restrictions on opposition in the Hogy ugyebár az ellenállásról, hogy bánnak Putyinék most is, hogy olyan békepárti politikus indulna a választásokon, azt akkor inkább visszamondták, vagy a választási bizottság ugyebár 105 000 szavazat összegyűjtött, vagy 110, azt mondták 15% érvénytelen, ott már csak 95 van, azzal még nem indult a választáson. coming elections. I didn't talk about the things that every other American media outlet talks about. Why? És mondja Tucker, hogy én pont azért nem beszéltem ezekről a dolgokról, mert a csapból is ez folyik, az összes USA média, nyugati média, mindenhol ezt nyomják. Yes, this is Because my those are question. covered, and Mert ezeket már lehozták 28 000 millióan, ebben semmi újdonság nincs. because I have spent my life talking to people who run countries Mert az életemet azzal töltöttem, hogy olyan emberekkel beszélgettem, akik országokat irányítanak, in various countries and have többféle országot irányítanak, concluded the following: és erre a következtetésre jutottam. that every leader kills people, including my leader. Minden egyes vezető embereket öl. Még az én vezetőm is. A mi miniszterelnök az is embereket öl. Every leader kills people. Some kill more than others. Leadership Egyik kevesebbet öl, a másik többet öl. requires killing people. Sorry. A vezetéshez hozzá tartozik, hogy embereket kell ölni, bocsánat. That's why I wouldn't want to be a leader. Én ezért nem akarnék vezető lenni. That
Press restriction is universal in the United States. I know. Tehát a sajtónak az elnyomása az általános az Egyesült Államokban. Because I've lived it. És azért tudom ezt, mert én ebbe éltem. Ask my former, I've had a lot of jobs. De jó, hát volt egy csomó állásom. And I've done this for 34 years. Már 34 éve csinálom ezt. How it works. És tudom, hogy működik. And there's more censorship in Russia than there is in the United States, but there's a És több a cenzúra Oroszországban, mint az USA-ba. great deal in the United States. De az USA-ban is egy csomó dolgot cenzúráznak, ugyebár. And so, at a certain point, it's like people can decide whether they think, what Tehát egy adott ponton az emberek már el kéne tudják, hogy dönteni, hogy countries they think are better, what systems they think are better. hogy szerintük melyik országok a jobbak, szerintük melyik rendszerek a jobbak. I just want to know what he thinks. That was the whole. De én csak azt akartam, arra voltam kíváncsi, hogy ő mit gondol, hogy Putyin mit gondol. Ez volt a lényeg az egésznek. point. Yes, I was very surprised about an inappropriate remark. És igen, nagyon meglepődtem egy furcsa megjegyzésen, nem megfelelő, nem odaillő megjegyzésen. I don't think it contains any of the what you can call jaunties or niceties from Mrs. Clinton. Ami hát itt Mrs. Clintonnal kapcsolatos, When she mentioned a phrase about you, I don't want. amikor igen, mondott rólad egy dolgot, nem akarom megemlíteni. Jó, nem fogod megbántani az érzéseimet, ne aggódj. Well, gentlemen, she called this gentleman, this honorable gentleman, that he is playing the role of a. You say it. És igen, Hillary Clinton azt mondta róla, hogy csak egy hasznos idióta kihasználják Tuckert. Okay. Na, mit mondod? Ja, igen, ja, mit még nem mondja, na mindegy, menjünk sorra. Na, mondd el, te Tucker, mit mondott rólad, Hillary mit mondott? You say it. I didn't see it. Nem láttam, hogy mit mondott róla, nem tudom. You didn't She's a child. I don't listen to her. Ez egy gyerek, ez a Hillary Clinton, nem hallgatok rá. How's Libya doing? No. Mi a helyzet amúgy Líbiával? No. Okay. Na jó. She said Azt mondta Hillary Clinton, hogy the useful idiot. hogy egy hasznos idióta vagy. And if you see the interview, És hogyha megnézni az interjút, that has nothing to do with this at all. annak semmi köze nincs az egészhez, egyáltalán nem erről volt szó az interjúban. He was trying to get a testimony about the world as Putin sees it. Hát csak próbálta ugyebár Tucker átadni azt, hogy a Putyin nézőpontján keresztül, hogy Putyin hogy látja a világot, ezt próbálta tolmácsolni Tucker nekünk itt az interjún keresztül. And this is exactly what we need to know, how this man thinks. És pontosan erre van szükségünk, hogy tudjuk, hogy gondolkodik ez az ember, Putyin. Either you consider him an enemy, or you consider him Akár ellenségként, akár barátként tekintünk rá. a friend, or you consider him Akár diktátorként. but you should understand how the man thinks. De meg kell érteni, hogy az ember hogy gondolkodik. Now, You put it better than I could. You just described my motive right there. És teljesen jobban elmondtad, mint ahogy én tudtam volna, ez volt a motivációm, tökéletesen leírtad, még jobban is, ahogy én el tudtam volna. Ez volt a célom, hogy elmenjen és megkérdezem, hogy gondolkodik ez az ember a világról. Okay, sir. Now, Oké, uram. Now the question is, Na most a következő kérdés az, that is that, as they say in the United States, and this is the power of media. Hogyha az USA-ban a médiának a hatalma, And the way the media is becoming very biased in a deep state like America. és ugye már Amerikában a mély állam ugyebár manipulálja a médiát ezerrel, Where are we going in the model of democracy in the world? akkor milyen irányba tart a világon a demokrácia vajon? Media information in a free country is a A média információ egy szabad országban counterbalance against entrenched power. az az ellensúlyát kéne, hogy képezze az elszabadult hatalomnak. Not just government power, but És nem csak a kormányzati hatalomnak, de a gazdasági hatalomnak és az üzleteket is vissza kéne, hogy fogja, ugyebár itt a híradósok, hogy elmondják a valóságot. it was in my country constitutionally it is És az én országomban, az USA-ban alkotmányosan erre van tervezve a média az embereknek, a hírközlés az emberek felé, hogy ezt a szerepet töltse be, hogy nehogy a hatalom elszabadulhasson.
meg tudja zabolázni a média a hatalmat. Erre tervezték az alkotmányt az USA-ba. So if sources of information, media outlets align with entrenched power. Szóval, ha a médiába adott cégek lefekszenek a kormánynak, Then you have a powerless population, and it's akkor a népnek semmi hatalma nem lesz, ugyebár. És teljesen totalitáriánus lesz a rendszer. and that is very quickly the direction the United States is headed. És az USA nagyon gyorsan halad ebben, nagyon gyorsan ebbe az irányba halad. And I do think that technology abets this progression. És szerintem a technológia csak még jobban felgyorsítja ezt az egész folyamatot. And machine learning especially. Különösképpen a gépi tanulás. And so it's a perilous moment if it, you know, És ez egy nagyon fontos pillanat most jelenleg. democracy, purportedly, Mert hogyha demokrácia vagyunk, feltételezhetően, and a prerequisite for democracy és a demokráciának az előfeltétele az az, information so that the electorate can make up its mind and decide hogy legyen szabadon információ lehessen, ugye már ne legyen cenzúra, hogy a választók szabadon dönthessenek valódi tények meg információk alapján, hogy kit akarnak megválasztani. to choose. And so if you don't have access to information, you don't have És hogyha nem férsz hozzá a tényekhez, a valódi információhoz, democracy. akkor nincs demokrácia, nem létezik demokrácia. And we're in this sort of weird spiral where our És egy fura spirálban vagyunk most jelenleg, ahol leaders lecture us ever more about democracy. a vezetők próbálnak kioktatni minket a demokráciáról, a népet, And how sacred it is, és hogy milyen szent a demokrácia, even as they choke it off, miközben meg elfolytják. choke it to death. Halálra And so folytják a I think the demokráciát. people who provide information, who bring the facts to the public, have a És... to death. Igen? And so I think the people who provide information, És szerintem azok az emberek, akik hozzák itt az információkat nekünk, who bring the facts to the public, have akik elhozzák a tényeket a népnek, a critical role to play. And right azoknak nagyon kritikus szerepe van itt az egészbe. now it's difficult. I'm not És jó, most jelenleg ez nehéz helyzet. facing any great. I don't mean to cast myself as a hero. I'm certainly not Jó, de nem akarom én se itt hősnek beállítani magam, nem vagyok az. a hero at all. Egyáltalán. But I do think it's tougher and tougher to do that. And De szerintem egyre nehezebb és nehezebb ezt csinálni, vagy elérni ezt, ugye már, hogy a valóságos tényeket tudja az ember közvetíteni a nép felé. means we have a greater obligation to do it. Ami még jobban bebizonyítja, hogy még jobban kell csinálnunk, még hogy megerősíti, vagy bebizonyítja, hogy szükség van erre, hogy csinálnunk kell, hoznunk kell a valódi tényeket, mert már olyan nehéz valódi tényeket hozni a világba a kormánypropagandák mellett, hogy az valami förtelmes. Sir, do you have an explanation? És uram, van egy válaszod? Till this moment, since the Gaza events took place, Igen, a gázai események óta egészen mostanáig till now, nobody came out and said senki nem jött elő és mondta azt, hogy how on earth the United States of America is vetoing the stoppage of fire. How igen, hogy a fenébe vétózza meg, hogy ne az USA is, hogy ne legyen tűzszünet, vagy miért nem vétózza meg az USA, hogy tűzszünet legyen Gázába, vagy itt Izraelni, Netanyahunál ugyebár. a country would veto not to continue war. How Miért nem akar békét kötni az USA, ugyebár itt Izraelbe se erőlteti rá Netanyahura, hogy legyen már béke. somebody is against stopping a war? Hogy lehet valami ország, hogy lehet az ellen, hogy a háború befejezése ellenes, hogy már fent akarja tartani végtelenség a háborút. The United States is, for this moment, Az Egyesült Államok egészen eddig a pillanatig is the most powerful country in the history of the world. a világ történelmének a leghatalmasabb, legerősebb országa egyelőre. Vagy hatalma. So if you were to frame this in terms we're all familiar with, which are És hogyha mindenki által ismert frázisokba vagy szavakba akarnánk ezt önteni, akkor a legalapvetőbb formája az lenne, the hogy most basic terms, the terms of the family, hogy a család alapra levezetjük, I'd say it should be dad, it would be the father. hogy az Egyesült Államok kéne, hogy legyen az apa a családba. Hogyha analógiát vonunk az államok, a világ működés, a kormányok meg a család közt. Father's sacred obligation is És egy apának a legszentebb kötelessége az, hogy to protect his megvédje family a and restore családját, peace within his walls. és békét teremtsen a saját falai közt, a saját házán, saját portáján belül béke legyen. Ez az apának a legfontosabb feladata. So if I come home, I have 4 children, if I come home from work and És hogyha hazajövök munkából is, nekem 4 gyerekem van, 2 of my kids are fighting, és ebből 2 harcol épp veszekszik egymással, meg verekszenek. what's the first thing I do? Even Mi az első dolog, amit csinálok? before I assess why they're fighting, before I gather Még mielőtt kiderítem, hogy miért veszekszenek, meg verekszenek.
the facts and know what's happening. Mielőtt még a tényeket kideríteném, és azt tudnám, hogy mi történt, vagy mire fel ez a patália egyáltalán. Stop the fight. Stop fighting. Igen, legyen vége, állj, ne harcoljatok, állítsad, ne verekedjetek tovább, állj, első körbe állj. So if I come home and I have two kids fighting and I say, És hogyha hazajövök és látom, hogy két gyerekem harcol itt egymással, vagy veszekszik meg minden. go, beat the crap out of them. És mennek egymást, akkor jól vedd ki a szart is belőle, meg minden. I'm evil. Because I violated Akkor én gonosz vagyok, the most basic duty of fatherhood, mert megsértettem, megszegtem a legszentebb kötelességét az apaságnak, to bring peace, because I have the power. aminek az a lényege, ugyebár, hogy békét teremtsen a saját területén, a saját portáján, a saját családján belül. I'm the Mert nekem van meg a hatalmam ehhez. only one who can bring peace. És én vagyok az egyetlen, aki békét tud teremteni. And so if you see a nation with awesome power abetting És ezért pillanat, hogyha látok egy olyan országot, aminek irgalmatlan nagy hatalma van, és mégis háborúzni akar, war for its own sake, azért, hogy ő jól járjon, jól megtömje a zsebét belőle, meg jól járjon a háborúból, a saját érdekében háborúzni akar az USA, you have a leadership that has no moral authority, that is illegitimate. akkor olyan a vezetője ennek az országnak a vezetése, ugyebár akik teljesen immorálisak, vagy semmi értékük nincs egyáltalán. Illetve illegálisak is, nem is kéne szabadni, hagyni, hogy ilyen ország működhessen, vagy ilyen vezetéssel működhessen egy ország. And I mean that too. És ezt őszintén gondolom. I'm not even referring to any specific region or conflict. I mean, És nem semmilyen konkrét kis területről, vagy régióról, egy adott háborúról, konfliktusról, semmi konkrétumról nem beszélek. Általánosságban mondom ezt az egészet. generally. And I'm deeply offended by that. És ez nagyon durván megsért engem, ez nagyon durván nem tetszik nekem, hogy ez így működik. Deeply. And it's something that I try to express. And I'm És ezt próbálom kifejezni, often called a traitor. és néha árulónak hívnak, amire ezt mondom. Opposite. I say that because I believe it. Pillanat, jó? Try to express, and I'm often called a traitor for saying that. It's the opposite. I say that because I believe in the United States. De ezt pont az ellenkező, én ezt épp azért mondom ezeket, mert én hiszek az USA-ban. I think it's a moral. It has Szerintem lehetne morális, vagy lehetne értékrendje az USA-nak. been a morally superior country. Annó régen még voltak értékei az USA-nak, And if we allow our leaders to use our power de hogyha megengedjük a vezetőinknek, hogy a hatalmunkat arra to használják, spread destruction for its own sake, hogy a saját érdekükbe pusztítást terjesszenek, that is shameful. akkor az szégyen. It's a binary. Okay? Ez fekete vagy fehér, ez bináris, oké? It's a black and white. Ez fekete vagy fehér. It's a 0 and a 1. Ez 0 vagy 1. You are either creating or you're destroying. És itt a legnagyobb szöveg, ez a kedvenc, ez is lett majdnem a főcímnek alatta az első, hogy vagy alkotsz, vagy pusztítasz. Ennyi. 1 vagy 0, vagy alkotsz, vagy pusztítasz. Ezért gyűlölöm én is a pusztítást, én alkotáspárti vagyok. You're improving or you're degrading. Vagy fejlesztesz valamit, vagy degradálsz, vagy tönkreteszel valamit. And that's how you know whether something is good or bad. És így tudhatod, hogy valami jó, vagy rossz. There's virtuous or evil. Hogy ugyebár fejlődik, vagy gonosz, hogy jó szándékkal megy valami, vagy gonosz szándékkal. You just judge the fruits. Jó, vagy a gyümölcsöket is ez alapján kell By its fruits you will eldönteni. know it. Jó, gyümölcsönként, mindegy. And I'm very distressed and concerned that we are És nagyon aggódok amiatt, entering an era where hogy egy olyan korszakba kezdünk belépni, amiben, awesome force for good is instead being used for evil. amiben ugyebár ez a irgalmatlan nagy hatalma, ami az USA-nak van, és jóra is használhatnák, azt végül is gonosz dolgokra használják. Two quick questions because I ran out of time. Még 2 gyors kérdés, mert lassan kifutunk az időből. First question is, Az első now, kérdés. in the American elections we have probabilities. Most az amerikai választásokkal kapcsolatban vannak valószínűségek, Either it's Biden and Trump, vagy Trump or meg Biden, Biden and somebody else, vagy not Biden Trump, meg valaki más, nem or Trump, no vagy Biden and no nem Trump, Biden, and nem Trump, és valami circumstances or fate get us a two sors, different 2 people különféle representing ember lesz, Republican tök or mindegy, a Democrat. demokraták meg a republikánusok érén akármi lehet. What do you think? Where are we going to reach?
Szerinted mi lesz a vége a november 19-i választásoknak az USA-ban? Hát egyszer ugyebár azt tudjuk, hogy fel fog menni a tőzsdepiac mindennek az ára, mert az szokásos. Na nehogy ő mit mond rá? El lesz a negyedik katalizátorunk az éven, csak így mellékesen. Az amerikai választás. Ki fogja irányítani a show műsort november 19 után? Honestly, I haven't the faintest idea. Igen, alapvetően szó szerint halvány lila gőzöm sincs, hogy mi fog történni. But I think there's volatility ahead in our political De szerintem lesz volatilitás, na mindegy. sphere. I mean, clearly there is, because Politikai körökbe. I like you when you said I don't have an idea. És tetszik, hogy azt mondod, hogy fogalmat sincs. You have this courage to say that you don't know. Megvan benned a bátorság, hogy kimerd mondani, ha valamit nem tudsz. You were telling me this morning that one of the things which you like very much about here. És reggel mondtál még nekem egy dolgot, hogy neked mi tetszik nagyon azzal az itt léttel kapcsolatban. Our President Sheikh Mohammed bin Zayed. Mohammed bin Zayed Sheikh-el kapcsolatban, hogy az Isten áldja. Bless him. When you ask him a question, amikor kérdeztél tőle valamit, if he doesn't have an answer, he tell me actually I don't know the answer of this question. Akkor elmondta ugyebár, hogy ha valamiről nem tudta, hogy mi a válasz, elmondta, hogy nem tudom, mi a válasz. És én még soha nem hallottam olyan vezetőről, legyen akár az egy ország, vagy egy cégnek a vezetője, vagy egy foci csapatnak a vezetője. Soha büdös életben az életemben nem hallottam még olyat. És az egész életemet azzal töltöttem, hogy interjút készítettem emberekkel. De soha az én büdös életben egyetlen egyszer nem hallottam egyikőjüktől se, hogy azt mondják, hogy nem tudom a választ. Ez túl bonyolult, még nem tudtam kitalálni. Soha büdös életben nem hallottam, hogy bárki ezt mondta volna. Ugyebár én is ezzel kezdek mindig, néha igazam van, néha tévedek, hát az ilyen dolog. To me, that is the pure sign of wisdom. És számomra ez a legtisztább jele a bölcsességnek, ugyebár ha valaki beismeri, vagy nem tud valamit. Mert a bölcsesség az alázatból növi ki magát. Because wisdom grows from humility. Wisdom grows Ilyen is a taps. A bölcsesség abból növekszik, hogy annak a felismeréséből, hogy nem vagy Isten, hogy nem vagyunk Istenek. And in the United States we had a period where we were sort of, having this debate about És az USA-ban volt egy ilyen időszak, amikor vitáztunk arról, hogy néhány vallás jó, néhány meg rossz. Elmondom a nézőpontom, az én nézőpontomat ezzel kapcsolatban. És ez egy kemény nézőpont. És ez egy színszer az talán komoly nézőpont. Vagy őszinte nézőpont. Őszinte nézőpontom, igen. I divide the world not between Muslim, Jew and Christian. Én nem úgy osztom fel a világot, hogy muszlimok, zsidók, mi volt még ott, konkrétan mondjan. It's a sincere view. I divide the world not between Muslims. Nem úgy osztom fel a világot, hogy muszlimok, zsidók, keresztények, vagy muszlimok, vagy buddhisták. I divide the world between people who believe their God. Én úgy osztom fel a világot, hogy vannak azok az emberek, akik hisznek az Istenükben. And people who know they're not. Jaj, nem, de hogy az Istenükben, hogy vannak azok az emberek, akik azt hiszik magukról, hogy ők Istenek, és akik nem hiszik magukról, akik tudják magukról, hogy nem Istenek. And the only people I trust are in the second category. És az egyetlen ember, akiben én megbízok, az a második kategória csak, ugyebár, akik tudják magukról, hogy nem Istenek. Because that is the beginning of wisdom. Mert a bölcsesség az itt kezdődik, ez az alapja a bölcsességnek, hogy tudja az ember magáról, hogy ő nem Isten. No, you are not God. That you cannot affect every change that you want. You can't. De hogy nem lehet mindenre hatással, mindent nem tudsz befolyásolni, mindent nem tudsz megváltoztatni. Foresee the future, but you're Nem látod a jövőt előre. omnipotent. Nem vagy mindenható. Then you are much more likely. Akkor sokkal valószínűbb, Good decisions, wise, humane decisions. hogy jó döntéseket fogsz hozni, jó emberi döntéseket fogsz hozni. By contrast, when you believe Ezzel ellentétben, you have the power amikor azt hiszed magadról, hogy neked hatalmad van to ahhoz, shape the world and other people, hogy az egész világot átformáld meg az összes embert rajta. as we were hearing this morning through Hallottuk mondjuk itt a reggeli hírekben, ugye biohekkelés, meg minden, meg ilyenekről is beszéltek itt a világkormányoknak a találkozóján. biohacking.
When you think you can create a better human being through technology, amikor azt hiszitek, hogy egy jobb emberi lényt lehet teremteni a technológián keresztül, you're very dangerous. akkor nagyon veszélyesek, vagy azok nagyon veszélyesek, akik így gondolják. Because you don't understand your own limits. Mert azok nem értik meg a saját korlátaikat. And you will get a lot of people killed. És egy csomó ember fog meghalni ebbe. When you have those false beliefs. Amikor ilyen hamis dolgokba hisznek az emberek, szerintem legalábbis. By this note, Mr. Carlson, thank you very much for giving us this És igen, ez az utolsó megjegyzéssel, nagyon köszönöm, chance to come for the first time. hogy megtiszteltél minket azzal, hogy eljöttél első alkalommal azután, hogy Putyinnal elkészítetted az interjút, to talk to the world through this podium. hogy a világgal beszélj ezen a pódiumon keresztül, itt a világkormányoknak a 2024-es tanácsán, felálltál a pódiumra ebbe az országba, és nagyon hálás vagyok ezért, uram. Köszönöm. Köszönöm, hogy meghívtatok. Úgyhogy szerintem ez hatalmas volt. Tegnap, ahogy megnéztem, mondom, ez kötelező fordítani, ez még a híradónál is fontosabb. Úgyhogy jó, akkor chatet bezárni, ez mehet vissza a háttérben, nézek. Jaj, de rengeteg komment volt itt, nem tudom, hogy belemegyek-e. Csillámpóni projekt, jó, itt nincs... Megindul már végre, nincsenek konkrétan, ahogy nézem a chatbe ehhez kapcsolódó sztorik, úgyhogy a Sportbitől ETF adatok, jaj, még azt is meg kell nézni, meg átolvasok még pár hírt, úgyhogy jövök majd a híradóval, de nagyon sok minden van, a 2000. résszel végig értem, csak a végét majd megmutatom. 3 főcímen van már, amiből a bitcoinosat fogom hozni, szerintem annyi minden van, hogy nagyon durva. Ez lett volna... Pillanat, első főcím, hogy így kell rémhírnek eladni 3,4%-ról 3,1%-ra csökkenő hivatalos inflációt, ha még vissza akarod fogni a piacokat egy ideig, ez lesz egy 5-10 perces téma a híradóba. Második, a központi bankok pénzirányai Fülöp-szigeteken abba az irányba mennek, hogy a bankárokat pénzelős CBDC-kkel, hogy mindenki mindig jattoljon a bankároknak, harmadik fél benne legyen a rendszerben, nehogy éhen hajnak a bankárok a semmittevésbe. Zimbabwe meg olyan irányba mennek, hogy aranyfedezet legyen már a pénz mögött, mert akkor nem lehet végtelen mesterséges inflációt fenntartani benne. De a főcím mégiscsak ez lesz, hogy Michael Saylor meg azt mondja, hogy a bitcoin vált a világ legnépszerűbb befektetésévé, Scaramucci meg mondja, hogy ha valaki azon gondolkodik, hogy lemaradt-e róla már a bitcoinról, akkor mondja, hogy határozottan nem. Jó, úgyhogy per pillanat itt tartunk, és akkor Tucker-ös, headeráró linket, nincs időm Csaba, de majd valami mindegy. Úgyhogy jó, legyen egyelőre ennyi, akkor nép hangja, Tucker, Carlson, osztátok mindenkivel, ennél komolyabb, hát egyre jobban, jó, pont most hogy nem szabad ilyeneket mondani, istenítem ezt az embert, rossz szóhasználat, de hát a kedvencem lett Tucker Carlson. Annyira őszintén, tényleg ő csak ugyanazt csinálja, mint én, próbálja elhozni a tényt, a valóságot a világnak a kormányzati média propagandákon túl. Na jó, legyen is ez a zárszó. Azt mondja, hogy igen, zárok neki, ugrok a híreknek, és akkor jövök, hát nem tudom, 7-kor, fél 8-kor, 8-kor, valamikor, amikor végzek a hírekkel, akkor jövök, és akkor folytjuk azzal. Addig is, további szép estét mindenkinek, sziasztok!